születettek részére. 6. a lengyel nagypár Hankó Bányai mezőtúri B-váltó. 6. Ötödik a Gyöngyösi A-váltó. Az hajnél, hogy nagy konta, nagy válasz szállításban. Negyedik a Marcsű A, Tó, Bakó, Dár, Csül. Ülj le nyugodtan! Látod, felállsz egy pillanatra, ez rögtön a nyomodban, így kincsinek. Kis videózol, nem is a Majd most jönnek! Ja, és már azért van láttál? Hát persze! Bronzérmes mezőtúr A, Gondol, Fabekas, Nagypár, Kalkas összeállításban. Nagyon jó kúszott a fiad. Köszönöm szépen! Gratulálunk! Köszönöm, Minden gyerekek is gratuláltunk. Szép fotót csinálj a gyerekekről, hát mind a három tas. Az lesz. Jó van? Meg is van, hogy 300 vagy 400. Nem baj, Nem számít, ingyen ahol van. lehet mazsolázni. 19 század másodperccel lemaradva az aranyérem től. Második Orosháza A csapata Kispásztor Csizmania Antal összeállításban. És majdnem kerek 3 perces időeredménnyel első Szolnok Dávid sűrű kandidát volt el összeállításban. Ide figyeljetek! Máté!